Úton a Nagyváradi Kisstúdió Színház. Megalakulásuk 1994. márciusa óta több mint 1400 előadásukkal mintegy 200 000 nézőnek mutattak be magyar darabokat. Az előadásokat a színészházaspár saját maga szervezi a helyi közösségek meghívására. Ezúttal a Nagyvárad melletti Hegyközkovácsiba érkezünk, az Árva Betlenkata című előadásukkal. Hogyan működik az, amikor nincsen semmiféle ernyő a fejünk fele? Hát mondhatnám, hogy Hályog Kovács módjára vágtunk bele, aztán egyik előadás hozta a másikat, egyik esztendő a másikat. Hosszú ideig pályázni sem tudtunk, mert mindig azt mondták, hát legyen letéve valami az asztalra, tehát el kell telni egy kis időnek. Most már azt hiszem, hogy ez azért egy kicsit könnyebben megy. Kocsis István Árva Betlenkata című előadását a színészházaspár Hegyközkovácsi templomában adja elő, amely arról nevezetes, hogy 1792 karácsonyán itt prédikált Csokonai Vitéz Mihály. A művészek asszisztensükkel, aki egyben a világosító, hangosító és sugó is, az előadás előtt bejárják a helyszínt. Rögtönzött öltözőjük a református parókia előszobája. Sokkal jobban odaér az üzenet a padsorokat elfoglalókhoz, mint talán egy-egy ilyen nagyobb városban. És mivel a szórvány kevés előadást kap, hiszen nem tudnak kimenni a színházak, mi sem tudunk minden egyes előadással kimenni, bár mi igyekszünk a legtöbb előadásunkat úgy megtervezni, hogy a legkisebb helyre is eljuthassunk. Azért ennek az előadásnak az üzenete fontos, hogy eljusson egészen kicsi helyekig. Mégiscsak csodálatosan van ez a világ megteremtve. Midőn az ember már úgy érzi, hogy utolsó reményét is száraz kóróként pörgeti a szél. Egyszerre a kóró helyén sűrű erdőnő. A kamara előadásokat, szerzői esteket, több száz előadást megért produkcióikat gyakran mutatják be a diaszpórában is. 8-9 előadás van állandó a műsoron, amelyet odavisznek el, ahova a nézők kérik. Madács ember tragédiája például magyarul első alkalommal az ő tolmácsolásukban szólalt meg Németországban 10 évvel ezelőtt. Magyar agyakban született magyar gondolatok tulajdonképpen. A magyar sors, a magyar történelem, magyar szellemtörténetnek ezek a gyémánt szemei, a gyöngy szemei csodálatosan vannak megírva, dramaturgiailag nagyon jól játszhatók, és azt a klasszikus, szép magyar nyelvet lehet rajtuk keresztül gyakorolni, amire nagy szükség van. Matthias Rex Hungárié. A Kós Károlytól Bánfig, Vas Alberttől Zsidáig mindazok, akik az alapszövetét adják az erdély-magyar tudatnak, múltnak, a színészházaspár előadásain keresztül mindenhova eljutnak. Ez a munka, ez egy csodálatos munka, amit ettől a két embertől már évek óta megszoktunk, évek óta láttunk azt, hogy milyen töretlen hozzáállással csinálják ezt a munkát, és viszik ezt a kultúrát faluról falura, városról városra. A Kisstúdió Színház a falvak önkormányzataival, lelkészi hivatalaival együttműködve szervezi előadásait. Helye van a templomban egy ilyen előadásnak, ráadásul templomra alkalmazott változat, és én meg vagyok győződve, hogy olyan mértékben épít és erősít, amitán a mindennapok rendjén megszokott istentiszteleti keretből egy kicsit ugyan kilép, de éppen ezáltal a hatását felerősíti. A Nagyváradi Színészpár Stúdiószínházát 2007-ben Magyar Örökségdíjjal tüntették ki, tavaly előtt pedig Bánffy Miklós díjban részesültek nemzetmentő munkásságukért. A művészek úgy tartják, sikereikhez nagyban hozzájárul, hogy színházuk emberközeli, közvetlen élményt nyújt nézőik számára, és klasszikus színpadi darabjaikkal a széthúzás erőszak helyett a megbékélés, az összefogás eszméjét, a keresztény értékeket hirdetik.